Van egy horrorjáték, vagyis hát lehet, hogy pontosabb úgy fogalmaznom, hogy csak volt, hiszen már nem elérhető, tehát volt egy horrorjáték, amit szimplán a böngészőből kellett elindítanod. Azon túl, hogy valós felvételekből állt össze egy interaktív játék, rengetegszer áttörte a negyedik falat. A mikrofonodba kellett altatót énekelni egy démonbabának, a webkameráddal készült képet kellett megkeresned egy szobában, de ha ez még nem lenne elég, telefonon is, az igazi rendes telefonodon is felhívtak, hogy instrukciót adjanak. De hogyan működött ez a játék? Hogyan jött létre és miért tűnt el 2011-ben az internetről? Miért nem lehet már játszani vele? Ezekre a kérdésekre keresünk ma a választ az Unibet támogatásával. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! A Hotel 626 neve már is árulkodik a játékmenet egyik fontos alapvető követelményéről. 626, azaz 6-tól 6-ig. Ezt a játékot csak és kizárólag éjszaka játszhattad, este 6-tól reggel 6-ig. Nyilván ennek az ellenőrzése nem volt túl komplex, elég volt szimplán átállítanod a számítógép óráját, és ez elegendő volt neki, de nyilván az igazi élményhez valóban jobb volt sötétben éjszaka játszani. A játék egy rövid regisztrációval indul, és nyilván, ha valaki szemfüles, akkor elolvashatja a nem épp apróbetűs részt, hogy a játék képet készít rólad és fel is hívhat, de tiszteletben tartja a magánéletedet. Erre térjük vissza később. A lényeg, hogy megadod a neved, e-mail címed, adsz egy jelszót, ha félbe kéne hagynod a játékot, és születési dátumodat. Nyilván el kell fogadni az ASF-et, és persze engedélyt adni a játéknak a webkamera és a mikrofon használatához. Ha jól értelmezem a videókból, lehetséges volt enélkül is játszani azokat az elemeket, amikhez szükségeltetett, de nyilván pont az volt a zseniális ebben a játékban, ahogy ezeket a perifériákat igénybe vette, szóval miért ne engedélyeznéd? És elindul a játék. Kapcsold le a fényeket és vedd fel a fejhallgatót, minden segítségre szükséged lesz. Mindjárt feltűnő, hogy ez nem egy 3D animált játék, hanem konkrétan egy belső nézetes videófelvétel. Felébredsz egy hotel szobában, és már mindjárt az első pillanattól kezdve rettegve zihál a karaktered, ahogy megkeresi az egyetlen kijáratot a szobából. Az első feladatod megtalálni egy ajtót, ami más, mint a többi. Oké, ez egyáltalán nem nehéz, a folyosó végén feltűnően más az egyik ajtó. Az igazi kihívás az ajtó után jön, ahol egy sötét szobában élő lányt kell lefotóznunk vakuval, aki viszont folyton menekül a fény elől. Aztán ha sikerül, akkor nyilván kapunk egy jumpscare-t. Nyilván eddig elég sima kis, standard 2008-as horrorjáték hangulatát kelti. Ezután megint menekülnünk kell egy lépcsőházban, ahol ha engedünk a sötét árnyak kihívásának, lezuhanunk a lépcsőn. De mi szerencsére megtaláljuk, hogy a második ajtót kell választani, tovább megyünk a folyosóra, és benyitunk egy következő szobába, ahol egy kislány vár ránk, akit el kell ringatnunk. Konkrétan bele kell énekelni a mikrofonunkba megfelelő hangerővel, nem túl halkan, nem túl hangosan, hogy el tudjon aludni. Ha elrontjuk a hangerőt, na de, ha sikerül is elaludni a gyereknek, még nincs vége. Ki is kell lopoznunk a szobából, de a parketta recseg. Az egér jobbra-balra húzásával kell megfelelően helyezgetnünk a súlypontunkat, hogy ne nyekeregjen túlságosan a parketta, különben tök ilyen a gyerekaltatás. De tényleg, tehát, hogy ez az, ami full reális egy gyerekaltatásban. Azután, ha a jumpscare-t nem kaptunk, mégis leütnek a folyosón, bejutunk egy szobába, ahol egy őrült csávó motyogja a jelszót. Rendesen fel kell csavarni a hangerőt, hogy halljuk, de végig a látott képek alatt jól kivehető szavak hangzanak el. Igen ám, de ezek szavak, nem számok. A falra festett képekből kell megértenünk, melyik szó mit jelent. A candle például a gyertyákra utal, amiből látjuk, hogy 4 van, a póknak 8 lába van pirossal kifestve, a lónak pedig hiányzik az egyik, így ez a 3-as. Tehát a candle, spider, horse megfejtése 4, 8, 3. És kint is vagyunk. Utána megint bemegyünk egy szobába, ahol képek lógnak a falon.
Na most, ami ezen a ponton nem teljesen világos még, ezek a képek más játékosokról készültek. Amikor hozzáférést adtál a kamerádhoz, a webkamerádhoz, akkor a játék egy ponton képet készített rólad is, és berakta ebbe a szobába egy rakás más játékosról készült képpel együtt. Meg kell találnod a sajátodat, hogy kijuthass innen. A következő lesz az utolsó része a játékmenetnek. Az egész nem hosszú amúgy, kb. 15-20 perc alatt meg lehet oldani, még akkor is, ha bérázol. De szóval az utolsó fázisban egy telefont látsz, és a játék ki is írja, hogy szeretné elkérni a telefonszámodat. Nyilván nem lesz meglepetés, hogyha megadod a telefonszámodat, akkor fel fognak hívni, és a saját telefonodon kapsz instrukciót, hogy merre kell haladnod. Ha ezzel sikerrel jársz, kijutsz a folyosók útvesztőjéből, végre elhagyhatod a hotelt, beülsz az autódba, és... Igen, még egy utolsó ijesztéssel vége a játéknak. A vége főcím képernyőjén megkapod még egyszer a fotódat, nyilván most egy régi YouTube feltöltéssel tudunk csak dolgozni, hiszen ahogy mondtam, nem elérhető már a játék, és még további játékosok képét. Csakhogy. Bár ezen a ponton minden jel arra utal, hogy vége a játéknak, valójában még nincs. Bezárod a böngészőt, otthagyod, elfelejted, mész tovább az életeddel. Aztán pár nappal később, az esti órákban, csörögni kezd a telefonod. Egy ismeretlen szám hív. Felveszed, és csak annyit mond egy hang. Hello? Nincs menekvés. Örökre a hotel rabja maradt. Na és itt van vége a játéknak. Oké. Objektíven végig gondolva a játékot, tényleg tök kreatív és tök egyedi megoldásokat felsorakoztató horrorjátékról van szó, ráadásul még a ma klasszikusnak számító nagy ijesztgető horror címek előtt. Az Amnesia ugye 2010-es, az Outlast 2013-as, és mégis azóta is minden horrorjáték kimerül abba, hogy egy sétáló szimulátor néhány interaktív lehetőséggel, de nagyrészt inkább csak bujkálsz vagy menekülsz valami szörny erről, és hogyha elrontod, akkor jumpscare. De ki készítette ezt a játékot, és miért tűnt el 3 évvel később? Nos, a készítők kilétére számos utalást rejt a hotel. Mindjárt az elején, amikor a folyosón bandukolunk, az összes ajtóra erősített tábla háromszög alakú. A lámpák a folyosón szintén háromszög alakúak. És láttál már ilyen lépcsőházat a való életben valaha? Igen, ez is háromszög alakú. Valahogy a háromszögnek köze kell, hogy legyen az alkotóhoz. Az orrunk elé rejtették. Igen, lehet, hogy... Nem, nincs köze az Illuminatihoz, ennél sokkal banálisabb a válasz. A Doritos készítette. Nem viccelek egyáltalán. 2008-ban a Doritos kitalálta, hogy visszahoz a forgalomba 2 korábban eltűnt ízt az Egyesült Államokban, a Black Pepper Jacket és a Jack and Smoking Cheddar Barbecue-t. Mivel az őszi szezonban hozták vissza ezeket az ízeket, kitalálták, hogy az egészre ráhúznak egy olyan kampányt, hogy visszajöttek a halálból a régi ízek, Halloweenra időzítik, és az egésznek ilyen horror hangulata lesz. Ehhez mellékelték ezt a játékot, ami bár marketing eszközként jött létre, valójában sehol sem hirdette, sehol sem nyomta le a torkodon, hogy vedd meg ezt a chipset. A következő évben megint próbálkoztak egy játékkal, de az Asylum 626-ről valahogy még kevesebb maradt fenn, mint a Hotel 626-ről. Erről is találni még végigjátszásokat, de írásos guide-ok nélkül sokkal nehezebb kibogozni, mi is volt pontosan a feladat. Itt a hotellel ellentétben egy elmegyógyintézetben találjuk magunkat egy asztalhoz kötözve, és egy fura fejű orvos dolgozik rajtunk valamit, de hogy épp bajunk van, vagy kísérleteznek velünk, azt nem tudni. Itt is van néhány jumpscare-es játék, amit már nem feltétlenül a kameránk, meg a telefonunk volt az ijesztő elem, amivel kiegészítették a játékot, hanem a Facebook ismerőseink. Eddigre már a Facebook volt a default közösségi platform, amit mindenki használt, ekkoriban terjedtek el a ma már teljesen megszokott Facebookkal regisztrálás gombok. A játék bizonyos elemeiben felbukkantak az ismerőseid képei, ami megint csak egy elég érdekes dolog magánéleti szempontból, hiszen olyan képekhez is hozzáférést kaphatott ezáltal a játék, amihez az adott személyek hozzájárulásukat sem tudták adni. Take your time. It's good.
2010-ben már nem ismételték meg a projektet, és valamikor 2011-ben leszették az oldalt, és nem volt elérhető egyik játék sem. Eddigre nyilván a Jumpscare fesztiválos horrorjátékok teljesen ellepték a YouTube-ot, és a Hotel 626 elfelejtődött, mint egy múltbeli versenyző. Vicces, hogy sok horror let's player le is maradt a játékról. Egyedül PewDiePie-nál találtam videót róla, de nála is még a facecam előtti időkből 2011 májusában került fel a videó, szóval nem sokkal ezelőtt, hogy igazán híres lett volna, és nem sokkal ezelőtt, hogy a játék teljesen eltűnt volna. Sok mítosz kering az interneten, hogy voltak, akik a telefonhívás hatására jelezték a hatóságoknak a játékot, és emiatt került le. És valóban, azért hiába fogadsz el álszefet, meg tartsák tiszteletben a magánéletedet az állításuk szerint, azért elég durva fogás napokkal azután, hogy játszottál a játékkal, felhívni telefonon. Minden esetre semmi alapja nincs annak, hogy ez történt volna. Soha nem került bajba a Doritos a játék miatt. Valószínűleg pusztán annyi volt, hogy az ügynökség, amit megbíztak a játék elkészítésével, a Wolfgang L.A. eddig tartotta fenn a játékot. Próbálták azóta többen is megszerezni valahogy a forráskódot, letölteni a flash fájlokat, de az igazság az, hogy egy olyan komplexen több elemből összerakott játékról van szó, hogy 2011 óta senkinek sem sikerült működésre bírnia. Ez idő alatt viszont 2,5 millióan játszottak vele, megnyerték az egyik legnevesebb webfejlesztői díjat, az FWA év oldalát, és többen írtak róluk úgy, mint minden idők legfélelmetesebb horrorjátéka. Oké, persze, 15 év távlatából azért kicsit más a mércénk, főleg, hogy a híresen legfélelmetesebb horrorjátékok, amiket összeszokás gyűjteni, a már említett Amnesia, Outlast, vagy PT, vagy akármi, ezek mind utána jelentek meg, plusz a technológia is tovább fejlődött azóta, hogy ezek még parábbak legyenek. De mégis van abban valami, ahogy tökre kezdetleges eszközökkel, egy szimpla böngészőbe épített flash játékkal létrehoztak ilyen ötletes mechanikákat. Komolyan, azóta még elterjedtebbek a kamerák, a mikrofonok, a telefonok, hogy nem született azóta még több ilyen játék, ami ezeket használja? Oké, persze, mindenki kicsit fél attól, hogy lehallgatják, vagy meglesik őket, de lehet azért ezeket megfelelően szabályozni, főleg, hogyha egy megbízható stúdiótól jönne. Azóta is várunk valamire, ami ennyire interaktív és ötletes, mint a Hotel 626 volt. Főleg, hogy ezt az élményt újra ugyanúgy valószínűleg soha nem élhetjük már át. Ti emlékeztek a Hotel 626-re? Játszottatok hasonlóval, vagy most hallottatok erről először? Írjátok meg kommentben, vagy beszélgessünk a Discord szerverünkön, ahova azért is érdemes csatlakozni, mert így nem maradsz le az új videókról és streamekről sem, amik mostanában végre megint rendszeresen vannak, már amint végre meggyógyulok normálisan. Mint mindig most is sokat segít, ha lájkolsz, kommentelsz, feliratkozol, követsz mindenféle TikTokon, Facebookon, Instán, Threads-en, addig is találkozunk legközelebb. A csatorna támogatója az Unibet.